Hát, még megsül. Tudom, csak van nézem. Nem nagyra van téve a gáz? Nincs van. De. Jó. Mit csinál? Ne játsszál. Anyád. Mondtam. Ezt a szaltotom összegyújt. Így már jó az a anyád, az már úgy jó. Úgy már jó, igen. Megfordíthatod. Van tökéletes. Annak még egy kicsit is. Ó, igen, azt meg vissza kell fordítani, igen. Majd egy másik, csöpöt, persze, másik oldalon. Ja, igen. Eljussam, majd megsüthetem. Én Persze. majd csak a tetejét akarom. Jó. Egyet megsüthet. Betojásozom, Jó. és úgy megsütöm. Jó. Na, azt a kicsit ma kiveheted. Abban megsült. Így már jó. Hát így. Jó. Nézd meg annak a felét is, az hogy is visszaített. Hát azoknak meg kell sülniük. Szedjél egy másikát. Persze. Úgy, hát hogy. Újját is le tudod venni. Nem fogok neked belenni. Én ezt magamnak vacsorára csinálom. Jó. Úgy, jó, ez nagyon jó. Most már jó? De még sírhat. Hát az még sült, most tetted bele. Már nem fér bele. Nem? Akkor jó. Látod? Látom. Nem kell elmenni. Színes kisfiam. Megsült? Jól van. Fordíts meg. Most tehetsz bele még egyet. Csak 3-4 kenyerem. Jó. És mi maradt is tojás. Hát az a többi kenyeredre. Ja, 4 kenyerem vannak. Hát sűnő. Sülhetnek még. Ugye? Bizony. Finom, megkóstolod? Köszönjük, köszönjük. Forró. Én mondtam. Nézzük a kenyérkédet. Na, tartsd meg már viselni, és majd tegyél bele még egyet. Gyere, játszunk le a platton, gyere! Ja, tu most nem mindig veled onnan a tekstus, mint... Mi? Mi van? Gyere, geci, akkor játszunk le. Jó? Jó. Fordíts meg. Jaj, ma megsütötted mind a két felét, akkor jó. Újjadda. Na tessék. Így látod?
Na, hát az meg visszafordíthatod. Már csak 2 van. Hát az elég a tojására. Utána majd a micsat is, semlét is, ha jut rája. Modellre Hát, ha jut rája, persze, hogy. 2 tojás kellene csak. Nem különre. Arra akkor 1. Majd, ha maradt tojás, megcsinálhatod. Ó, akkor nem marad, akkor nem. Jó, akkor majd teszünk hozzá a tojást. Hát, az még sülhet. Mondta a tanár, hogy én főzök. Igen, honnan tudja? Nem. Felraktam olyan videót. Nem mondtam. Jaj, de édes vagy! Jaj, azért is teszek fel a Facebookra olyan videót, hogy egymással a tanítónő is. Már látta. Igen? Gyere, játsszuk egyet. Azt mondta, hogy ügyes vagy, jó főző? Akkor jó, látod, egy kicsit. Finom kenyeret sütök neked. Aha, azt magadnak csinálod, vacsorának, fiacska. Hú, ez szép kis. Micsoda is volt. Micsoda is volt, gyerek. Hú, micsoda is volt, sas, nézd. Az hogy megég a kenyeret. A másik fejt nem akarni meg sütni? Dob ki Jó. le. Jó, oda dob ki. Teszed. Marad Tudod, is az tojás. olaj. Hát akkor ott a zsemlét is tedd bele, oda melléje. De majd, hogy Ja, ott akkor azt a kenyeret is. hát Tedd bele. Akkor meg. Akkor a zsemlét belerakhatod, tegyél bele egy zsemlét. Tegyél még hozzá egy akkor egy 2 tojás, hogy a többi zsemle is megsüljön. Figyelj már rá. Figyelek, fiam, figyelek. Elég lesz 2. Jó, rendben, fiam. Hogy fordítsd már meg itt van. Fogjam a villát, jó. Fordítsd meg. Ilyen fordítsam, nem. Hát megsül, fiam. Megsül. Azt mondta, jár. Villa? Azt elvehetem innen? Igen, persze, hagy. Közben nézd meg a kenyeret is. Mondjon a szívem. Na, meg volt sülve, fiam, meg. Igen. Azt még fordíts vissza, még fehér. Na, tudod, még hagyjad sülve. Nem kéne egy kis olajat tenni, fiacska. De várjál, akkor micsoda, já?